Na sziasztok, hoztam nektek egy audio beállítást a Call of Duty Warzone-hoz. Igazából az a lényege, hogy sokkal jobban halljátok a trappokat. Nagyon sokan kértitek már, hogy segítsek benne nektek, és én ezt úgy gondoltam, hogy egy videó formájában meg is teszem. Nincs más dolgod, mint feljönni a steelseries.com/gg oldalra. Itt a szoftvereknél meg is találjátok, itt a fejlésznél itt van a GG, és ezt letöltitek. Én már letöltöttem és kimentettem az asztalra, úgyhogy ezt be is zárnám. Itt van a telepítője, elindítjátok. A telepítésnél nyilván megkérdezi, hogy milyen nyelven akarod használni. Nyilván elfogadjátok dolgokat, feltelepítitek. Ha végeztetek, akkor bezárjátok. Bedom majd titeket vissza ide az oldalra, ezt nyugodtan kiixelítitek. És akkor itt megkérdezi, hogy van-e már SteelSeries fiókod, vagy nincsen. Hogyha nincsen még fiókod, akkor csináljatok egyet, az oldalon tudtok regisztrálni. Majd, ha sikerült a regisztráció, illetve a bejelentkezés, akkor ilyet fogtok kapni. Ezt a momentet, ezt nyugodtan kiixelhetitek, ugyanis ez tehát a játékon belül felveszi úgymond a klipjeidet. Nekünk csak a szonárra van szükségünk. Ezen az oldalon itt bal oldalt megtaláljátok a szonárt. Itt az első fülnél ki kell választátok a fejhallgatótokat, vagy igazából azt az eszközt, amint ti hallgatjátok a Call of Duty-t, vagy a játékot, vagy akármit. És hogyha mindezekkel meg is vagytok, akkor készen álltok igazából a beállításokra. Na és itt jön igazából a legfontosabb. Itt a mixer menüben, a Game Chatnél, vagy a Game szobánál, bocsánat, itt be kell állítsátok ugyanúgy, mert nekem például volt már olyan, hogy elállítódott, és ugyanazt kell itt is szerepeljen, ami a fejhallgatótok, vagy nem tudom, mint játszotok, hangfalatok, nem tudom. Nekünk majd ez a game felület kell, amit egyelőre el is fogadok. Itt van az EQ, amin keresztül mi be fogjuk állítani a hangot, hogy sokkal jobb legyen, mint a jelenlegi. Szóval az első teendő az ezen belül, hogy megkeressük azt a kis ablakot, hogy Go by Phase. Erre szépen rámegyünk. Ezt kiixelhetjük. Meg volt a keresés. És ezen felül nekünk még annyit kell csinálni. A bass-t azt feljebb kell nekünk venni 3,5-re, illetve ezt az audio módot nekünk be kell kapcsolni. Itt a tuningnál a teljesítményre kell húzni. A distance-nél 75-re be kell állítani. És van még egy fülünk, ez a volume boost, így pedig szépen beállítjuk 2.6-ra. Ez a része ennyi lenne, ezt most csak így lerakom tálcára, és meg kell nyitni az audio beállításokat, és itt fontos az, hogy a SteelSeries Sonar Gaming az be legyen pipálva. Illetve itt a beállításokban, a formátumnál a stúdió minőségre átrakjuk. Figyeljetek majd arra oda, hogyha ezt a programot feltelepítettétek, könnyen lehet, hogy a bemeneti, illetve a kimeneti eszközt megvariálja, szóval amit eddig is használtatok mikrofont, azt szépen be kell állítani, illetve ugye a kimeneti eszköz az a SteelSeries Sonar Gaming, mivel erre van beállítva nekünk a hangrendszerünk, vagy hát az EQ, illetve még annyi, hogy a hangbeállításoknál nézzétek meg, hogy ez legyen az alapértelmezett eszközötök. Ha mindenne megvagytok, akkor újra kell indítani a gépet. Az újraindítás után beléptek a Call of Duty-ba, és bementek az audio beállításokba. Nálam ez így van beállítva, hogy az Audio Mix az PC Speaker, illetve itt van egy lényegi rész, itt be kell állítanatok a SteelSeries Sonar Gaming-et. Ha ez megvan, akkor utána itt a Master Volume-ot azt majd magatok beállítjátok, hogy nektek kényelmes, nálam 60-on van, a Gameplay Music az teljesen le van véve nullára, a dialóg az 20-ason van, az effekt az 70-en, a többi az mind ki van kapcsolva, illetve itt az alján még van két fontos beállítás, ami nem más, mint a Vortex, illetve a Juggernaut Music. Ezek még be vannak kapcsolva. Plusz a hitmarker az Modern Warfare-ra van rakva.
Na szóval ennyi lett volna ez az audio beállítás. Igazából próbáljátok ki, nézzétek meg, de szerintem a videó az magáért beszél. De csumi!